Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, a mikrofonnál Kocsonya Zoltán, és köszöntöm az aréna mai vendégét, Gálik Zoltánt, a Budapesti Corvinus Egyetem docensét. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Jó napot hallgatom. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Hát izgalmas napokat él meg Nagy-Britannia, menesztette a belügyminisztert, Rishi Sunak miniszterelnök utódja, az eddigi külügyminiszter, és az igazi meglepetés az, hogy hát az így módon megüresedő külügyminiszteri posztra az egykori miniszterelnököt, David Cameront nevezte ki. Több elemző és például a Politico egyenesen sokkolónak és drámainak nevezi a kormányalakítás, és azon belül is különösen David Cameron visszatértét vagy visszatérését. Valóban sokkolja ez most a brit közvéleményt és a brit sajtót? Hát hozzászoktunk, hogy az Egyesült Királyság az utóbbi 10 évben olyan politikai eseményeknek az áldozata, amikor csak az ember kapkodja a fejét, hogy mi is történik, és hát valóban ez is beleillik a képbe, hiszen ne felejtsük el, hogy az a David Cameron tér most vissza a politikának a nagy színpadára, aki meglehetősen dicstelen körülmények között távozott 2016. júniusában, amikor az általa kiírt népszavazás végül is kudarccal végződött a számára. Ő amellett érvelt, ugye, hogy maradjon benne az Egyesült Királyság az Európai Unióba, és ehhez képest ugye a választók úgy döntöttek, hogy lépjen ki. Ő akkor eltűnt a nagy politika színpadáról. Hát olyannyira, hogy nem is képviselő. Nem is képviselő, és ugye ez is nagy kérdés volt, hogy egyáltalán hogy kerülhet be a kormányba, hiszen valamilyen... Volt itt egy ilyen alkotmányjogi turpisság is. Így van, ugye rögtön kinevezték őt a felsőházban képviselőnek, ugye ez egy nem választott, hanem egy kinevezett funkció, és így, hogy belül van a parlamentben, már be lehet a kormányba lépni. Egyébként alkotmányos ugye lehetne anélkül is tag a kormányban, de hát a szokásjog ugye azt mondja, hogy mindenképpen valamilyen módon a képviselőként legyen jelen a parlamentben. Ja, ugye David Cameron politikai tevékenységére, politikai múltjára visszatekintünk, akkor nyilván valóban a Brexit az, ami egy központi elem, de hát azért talán érdemes felidézni azt is, hogy ugye 2010-ben azért ő hozta vissza, talán mondhatjuk a hatalomba a konzervatívokat, viszont az is az ő nevéhez fűződik, és most a visszatértekor ezt több elemző és több lap fel is idézte, hogy a kormánya nagyon kemény költségvetési, megszorító politikát folytatott, és most hát annak ellenére, hogy külügyminiszteri poszton van, de ezt most is felemlegetik a személyével kapcsolatosan. Ha a történelmi kontextusba helyezzük ugye az ő szerepét, akkor azt lehet mondani, hogy valóban 2010-ben, amikor a konzervatív párt nagyon hosszú idő után, 1997-ben volt utoljára hatalmon, akkor váltotta ugye a konzervatív pártot a munkáspárt, és 13 évig tudott hatalomba maradni. Akkor kezdődött egy új korszak, de ez a korszak nem lehetett teljes. Egy nagyon megosztott konzervatív párt került akkor is már vissza a hatalomba, és pontosan európai kérdésekben volt végletekig megosztott, és nem tudott egyedül kormányozni, hiszen akkor csak a liberális demokratákkal együtt sikerült a hatalmat megszerezni. Ez azt jelenti, hogy egy kvázi koalíciós kormány jött létre, ami felettébb szokatlan az Egyesült Királyságba, és ráadásul akkor történt, ugye emlékszünk, a szuverén adósságválság, az Európai Unió országait aszimmetrikusan sújtó válság, ami azért az Egyesült Királyságban is jelentős hatásokat ért el, és egy olyan megszorító csomagot kellett elfogadnia, aminek 10 évig, tehát gyakorlatilag a Brexitnek a hullámainak a nagy magasságáig olyan gazdasági programot hozott magával, ami az egyensúlynak a keresése miatt a gazdaságot visszafogta, sokkal kevésbé fejlődött, és azért voltak olyan problémák is, amelyeket akut módon kezelni kellett. Nem kemény húsba vágó intézkedések nagyon is voltak? Kemény, ugye itt nagyon kemény korlátozásokat vezettek be az állami kiadásokba, a minisztériumoknál óriási leépítések voltak, és egyáltalán az Egyesült Királyságnak a közszférájának a kiadási szintje az jóval alacsonyabb szintre került. Tehát egy csomó olyan dolog volt, ami éreztette a hatását szinte azonnal, és csak nagyon nehezen tért vissza ez az egyensúly. Egyébként pont a 2010-es évek végére tervezték azt, hogy visszatérnek egy egyensúlyi állapotba, és akkor is növekedhet majd a gazdaság, tehát egy párhuzamos egyensúlyi állapot és gazdasági növekedés, de aztán a Brexit és a pandémia mindent keresztül húzott. Hogyha megpróbálnánk egy kicsit David Cameron politikai arculatát vagy személyiségét felrajzolni, akkor mi mondható el? Ugye nagyon nehéz őt meghatározni, hiszen ő azt mondta, hogy a hagyományos konzervativizmusnak a képviselője. Persze hát kérdés az, hogy mi az, hogy hagyományos. Ugye ez az úgynevezett One Nation Tourism, ami az 50-es években volt egy meghatározó, még Winston Churchillnek az időszakában. Ő azzal az ötlettel jött egyébként 2010-ben, hogy egy olyan modernizációs folyamatot indítana el a konzervatív párton belül, ami egyszer
mint megújítaná a konzervatív pártot. Ő nagyon mellette volt annak, hogy a szociális reformokat végig kell vinni, égető szociális reformokra van szükség, egyébként az egészségügyben is, és általában a szociális ellátórendszerben, az Egyesült Királyságban óriásiak a költségek, ezt ő felvállalta volna. Megfogalmazta az úgynevezett nagy társadalom, a Great Society-nek a programját. Aztán, ahogy mentek előre a történések, és ahogy a gazdasággal is egyre nagyobb bajok lettek, ugye ezek a programok valahogy úgy elkoptak. Tehát a nagy reformtörekvések és a nagy vágyak, amiket szeretett volna véghez vinni, azok úgy lassan kifújtak, és átvette a szerepét az Európai Unió szinte minden téren, viták kezdődtek el, elfogadtak egy európai szuverenitási törvényt 2011-ben, aztán megkezdődött ugye az európai parlamenti választások 2014-ben a kudarca, amikor bejött a függetlenségpárt az első helyre, megelőzve a munkáspártot és a konzervatív pártot, egy hihetetlen hajsza, hogy mit is lehetne mondani a választóknak. Féltek attól, hogy elszivárog a konzervatív pártból a függetlenségpárt felé sok képviselő, és ez veszélyeztetné a konzervatív pártnak a választási esélyeit. Aztán mégis sikerült 2015-ben kormányra kerülni egyedül, és akkor ugye ez az ígéret, ez beérett, hogy valóban népszavazást tartanak, és Cameron mindehhez az arcát adta. Most a konzervatív párton belül hogyan fogadták az ő visszatértét? Mert én azt olvastam, hogy elemzők azt mondják, hogy ezzel tulajdonképpen a miniszterelnök hát egy kicsit ezt a centrumvonalat, vagy a centrista irányvonalat próbálja erősíteni, vagy helyzetbe hozni a konzervatív párton belül. Igen, ez teljesen egyértelmű. Ugye emlékeztessük a hallgatókat is, mert kicsit zavaros már a brit belpolitikának a mindennapjai, hogy 2022. októberétől miniszterelnök most Rishi Sunak. Az ő feladata az lett volna, hogy az egy hónapig uralmon lévő Liz Trussnak a gazdasági baklövését helyrehozva valahogy megpróbálja a konzervatív pártot egy sokkal nyugodtabb vizekre kormányozni, úgyhogy közben a gazdaságnak a nyugtalanságait is kezelni tudja. Ugye óriási nagy problémákat okozott az úgynevezett mini adócsomagot 2022. októberében, és hát eltelt egy év, és azt lehet látni, hogy igazándiból nem változtak meg jelentősen a választási preferenciák. Hihetetlen módon 45% és 23% a két nagy pártnak a támogatottsága. A munkáspárt 45%-on van, a konzervatívok 22-23%-on, ami egy hatalmas úgynevezett földcsúszamlásszerű győzelemhez vezethet. Utána néztem éppen, hogy az elmúlt egy év időközi választásait, azt sorra szinte mindegyiket a munkáspártiak nyerték. Így van, és nem is kismértékben, hogy olyan fordítások történnek, amik szinte példátlanok, több tízezres korábban 2019-ben átvett, vagy korábban évtizedekig a konzervatívoknak a kezében lévő helyeket tud megfordítani a munkáspárt, és a liberális demokrata párt is. Tehát ezek intőjelek, és Sunaknak az volt a feladata, hogy egy év alatt próbálja meg kialakítani a saját imidzsét, próbálja meg kialakítani azt a politikai irányvonalat, ami különbözik a korábbi konzervatív, sokak szerint ugye populista irányvonaltól, de hát ő maga is része volt Boris Johnson kormányának, ugye pénzügyminiszter volt, és hát azért nem szabad elfelejteni, hogy számos olyan problémát kellene kezelni, amik a brit gazdaságban égetőek, nincs jó helyzetben a brit gazdaság továbbra sem, és ezeken a területeken sem igazán sikerült áttörést elérni. És valóban azzal, hogy visszahozza most David Cameront, ezzel azt a pártot, ami nagyon megosztott volt már korábban is, egyáltalán nem az egység irányába tereli. Ugye maguk a választók is kételkednek abban, hogy Cameron jó választás lett volna erre a pozícióra. Egyébként érdekes, hogy a választások szempontjából pontosan az úgynevezett vörös falakat kellene megtartania a konzervatívoknak. Vörös falnak nevezzük azokat a választókörzeteket, ahol a konzervatívok 2019-ben a nagy munkáspárti fölény ellenére, amik évtizedes fölények voltak, mégiscsak tudott nyerni, és ez a radikális, néha populista ígéret, amit a Johnson kormány képviselt, ez ezekben a munkáspárti körzetekben pozitív támogatottságra nyer. És ezek az emberek azt mondják, hogy hát ez egy David Cameron által képviselt bukott politika, ez nem jó, úgyhogy lehet, hogy vissza fog ütni ezeken a területeken. És ugye magában a párton belül is a radikálisok, azok nem nézik jó szemmel a térvesztést.
Az, hogy a külügyminiszteri posztot kapta meg David Cameron, ez mit jelenthet egyáltalán? Mi várható tőle ezen a poszton? Tett ő egy nyilatkozatot, amikor megkapta a külügyminiszteri posztot, és ez nagyjából tömören így szó, hogy Nagy-Britannia félelmetes külpolitikai kihívásokkal szembesül, aztán az első útja Ukrajnába vezetett. Ugye ezzel mutatta a folytonosságot. Ugye az Egyesült Királyság az Oroszország Ukrajna elleni háborúja kezdete óta nagyon konzekvens külpolitikát folytat. Ugye Boris Johnson maga is többször járt Ukrajnába. A brit külügyminiszter is korábban ebben az évben is többször találkozott az ukrán vezetéssel, és hát ez a folytonosságot jelzi, hogy Nagy-Britanniának külpolitikai érdekei, illetve külpolitikai irányváltásra nincs, külpolitikai érdekei állandóak, és külpolitikai irányváltásra nincs szüksége. Másrészt pedig hát ott van a gázai helyzet, ugye, amiben szintén az Egyesült Királyságnak óriási kihívásokkal kell finoman szólva szembenéznie. Hétvégén volt ugye egy 300 000, sokak szerint milliós tüntetés. Hétvége volt, és ez már most volt a legnagyobb létszámú tüntetés. Ami aztán hullámokban ugye eljutott nem csak a konzervatívokig, hanem a munkáspártig is, tehát lesz mit tenni a David Cameronnak, és akkor még nem beszéltünk arról, hogy a Brexit után a brit külpolitika teljesen új vizeken evez, hiszen a multilaterális európai kapcsolatrendszer helyett egy bilaterális rendszert kell kialakítania, ebben egyébként már nagyon sok helyen előrelépett, és hát a nemzetközi kapcsolatrendszerben a nagyhatalmi pozíciót, vagy legalább a regionális hatalmi pozíciót valahogy vissza kellene állítani. Úgyhogy hát ez lenne csekészség. Majd szeretném, hogy még az uniós viszonylatra, vagy az uniós kapcsolatokra visszatérnénk, de még talán tegyünk egy kitérőt Kína felé, és ez azért is jutott eszembe, mert David Cameron kormányfőként erősen nyitott Kína felé, de hát mostanság azért ez a barátság már nem hangsúlyos, mondhatni nem hangsúlyos London és Peking között. Igen, ez így van. Ugye ez az a terület, ahol viszont egy változásnak a szele fogalmazódik meg, vagy látszik, hiszen valóban a brit külpolitika az utóbbi 2 évben nagyon konfrontatív volt Kínával kapcsolatban, sőt törvényeket akartak hozni a kínai befolyásnak a csökkentésére. Cameron viszont egy sokkal nyitottabb állásponton van ebben a kérdésben, úgyhogy ez is talán jelzésértékű, hogy itt változás lehet. Akkor beszéljünk azért egy kicsit az uniós kapcsolatokról, mint a Brexit kapcsán, ez azért többször már érintőlegesen szóba került, és talán érdemes azt is felidézni, bár erről is már szó volt, hogy Cameron annak idején a maradás mellett volt, vagy a maradás mellett érvelt, bár hát ugye a népszavazás kiírása az mégis hozzáfűződik. A brit kormányfő, Rishi Sunak viszont a Brexit pártján állt, most ugye egy kabineten és egy kormányon belül vannak, ez jelenthet azért nézetkülönbséget, vagy egyáltalán nem közös nevezőt például az uniós kapcsolatok tekintetében? Ha megnézzük az uniós kapcsolatokat, akkor azt lehet mondani, hogy most éppen nyugvó ponton vannak, de ugye azért nem kell senkinek sem azt mondani, vagy hinnie, hogy ez így is fog maradni. Ugye sikerült pontosan Sunaknak egy olyan megállapodást kötni Észak-Írország tekintetében, ami a korábbi Boris Johnson által tárgyalt feltételeket újra tárgyalta, és egy kicsit nyugvó pontra juttatta az uniós kérdéseket, de továbbra sincs például a szolgáltatások területén átfogó megállapodás. Az Egyesült Királyság még egy csomó területen nem vezette be azokat a vámszabályokat, azokat az intézkedéseket, amiket megígértek a választóknak, és amik benne voltak a kormányprogramban. Tehát azért ez a folyamat, ez még az elkövetkezendő évben megint csak más fordulatokat vehet, és hát egyébként is lejár az 5 év nem sokára, amikor át kell gondolni, hogy milyen irányba megyünk tovább, megmarad-e az a szerződés, amit kötöttünk, vagy nem. Ez valóban egy olyan helyzet lesz, amikor a kormányon belül is kialakulhatnak feszültségek, és egyébként nagyon jól látni abból, hogy például Steve Baker, aki a konzervatív pártnak egy nagyon jelentős személyisége, már rosszallását fejezte ki, hogy esetleg az uniós kapcsolatok azok más irányba mehetnek, mint ahogy azt ők jól látnák. Volt ez ha jól emlékszem, Windsori keret megegyezés, vagy keret megállapodás, ez azért bizonyos területeken azért nyugvópontra helyezte az uniós mondjuk kereskedelmi kapcsolatokat, mert ugye ez itt az áruforgalom könnyítését tette lehetővé, vámfolyósok rendszerét hozta, és ugye Észak-Írország viszonylatában is tett egyértelmű szabályokat, vagy szabályozást. Ez azért továbbra is érvényes, és ez
segíti mondjuk a Nagy-Britannia és az Unió kapcsolatrendszerét? Ugye az északír helyzet az egy feszültség, egy gócpont volt a két ország, illetve az Európai Unió és az Egyesült Királyság kapcsolatában, de ennél nagyobb ugye az a kereskedelmi megállapodás, ami az Egyesült Királyság egésze és az Európai Unió között van, de feltétel volt, hogy egyáltalán tovább tárgyaljunk, vagy fenntartsuk ezt a szerződést, az, hogy ez a kisebb szerződés, vagy kisebb probléma, ami azért óriási probléma, ez megoldásra kerüljön, és valóban ez a windsori megállapodás, ez nyugvópontra juttatta ezt, ugye sokkal rugalmasabbnak mutatkozott az Európai Unió is, létrehozta ezeket az új szabályozásokat, például ugye az előbb említett zöld folyosónak a rendszerét, nem kell minden árut elvámolni, de azért tegyük hozzá, hogy továbbra is az északír terület az Európai Uniónak a szabályrendszerét használja, és gyakorlatilag az Európai Uniónak a vám területe ezzel szemben, ugye az Egyesült Királyság pedig az Egyesült Királyságé. Ez is majd jövőre felülvizsgálatra kerülhet, hogyha Észak-Írországnak a lakossága úgy akarja, akár változás is lehet. A kormány átalakítással kezdtük a beszélgetést, és ennek a igazi meglepetés vetületével, vagy meglepetés elemével David Cameron visszatértével, de hát ugye volt itt egy másik fontos poszton is egy változás, a belügyminiszteri poszton, és ez még most is hullámokat ver, hiszen a távozni kényszerülő belügyminiszter, Suella Braverman, hát egy nyílt levelet tett közzé, amiben hát nagyon keményen üzent a kormányfőnek. Talán a brit politikai történetben, vagy a politikai gyakorlatban talán hát eléggé kivételes módon. Hát itt is ugye ahhoz, hogy megértsük, hogy mi történik, egy kicsit kontextusba kell a történéseket helyezni. Ugye Suella Braverman az a belügyminiszter, aki egy nagyon radikális programot fogalmazott meg, az egyébként tényleg kiemelkedően magas menekült kérdésnek, menekült számoknak a kezelésével kapcsolatban. Nem csak hozzá kapcsolódik ez a problémakör, illetve ez a megoldás, hanem már a korábbi belügyminiszterekhez is. Ugye azt kell tudni dióhéjban, hogy Ruandával kötött az Egyesült Királyság egy megállapodást, és a menedékkérelmeket, ezt még Boris Johnson, ezt még Johnson idejében, a menedékkérelmeket azokat Ruandában bírálnák el, elvinnék oda azokat, akik az Egyesült Királyság területére érkeztek, és várnak a menedékkérelemnek az elbírálására, és ott bírálnák el. Na most ezt az Európai Bíróság, ugye az Emberi Jogi Bíróság, illetve a brit bíróságok is törvénytelennek találták, és leállították már az első repülőt. Braverman pedig jelenleg ugye azon munkálkodott, hogy valahogy mégiscsak véghez vehessen ez a dolog, illetve most pedig legutóbb a palesztin tüntetések kapcsán, ugye ez az előbb említett hatalmas tüntetések kapcsán vádolta meg a rendőrséget azzal, hogy kettős mércét használ, és nem ugyanúgy bírálja el a két tüntetőt. Igen, és ugye ez nagyon érzékeny téma az Egyesült Királyságban, a rendőrségnek a függetlenség, az operatív függetlensége, és hát ezért kellett távoznia. Deklaráltan a kormánynak semlegesnek kell maradnia mondjuk a rendőrség tevékenységét, illetve mert mondom, hogy belügyminiszterként azért mégiscsak hozzátartozik, nem? Vagy hát magát az operatív függetlenségét, tehát hogy hogyan kell egy tüntetést kezelni, és mit kell tenni, azt ugye szakkérdésnek kezelik, és ott a rendőrségnek van egy autonómiája. De az is probléma volt, hogy azt a miniszteri etikai szabályzatokat, amelyek lehetővé teszik ugye a kormánynak, hogy mielőtt egy kormánytag nyilatkozik, megmondhassák, hogy milyen keretekben nyilatkozhat, ezt átlépte, és ő úgy hozta le ezt a cikket. Ugye, hanem a Times-ban egy vezércikket hozott le, pedig figyelmeztették, hogy ebben a formában ez így nem lesz jó, mégiscsak lehozta. Most, hogyha azért távolabbról nézzük a kérdést, ugye Bravermannek politikai szándéka az, hogy visszatér valamikor, akár akkor, amikor ez a bizonyos választás jövőre lezajlódik, és a konzervatív párt ellenzékbe vonul, akkor talán ő lehet a vezérarca annak a radikálisabb konzervatív szárnak. Akár a konzervatív pártnak is? Akár a konzervatív pártnak is vannak valóban ilyen tervei, ami hát ugye ezeket, amiket most ő tett, egészen más kontextusban mutatja, és hát ez is hozzájárult ehhez a levélhez, ugye ő a politikai karrierjét azért fényezi megfelelően. Ez egyébként a brit közvéleményben is hullámokat vert a ruandai megállapodás, amit most ugye tegyük hozzá, hogy azért most éppen a napokban a legfelsőbb bíróság is ugye hatályon kívül helyezett, tehát úgy tűnik, hogy ez most már akkor végül is ez
elesett ez a... Nem, szó sincs róla, nem. Ugye itt a ruandai ügyben tegnap volt éppen egy legfelsőbb bírósági döntése a legfelsőbb bíróságnak, és azt mondta ki, hogy ez törvénytelen, ez a megállapodás, de egyszer, mint nem csak azt állapította meg, ugye az európai joggal ellentétes, hanem bizonyos brit jogszabályokkal is szembe megy. Ugye itt egy nagyon fontos folyamat van, amit már David Cameron idejében is felvetettek, aztán az őt követő miniszterelnökök is, Johnson előtt is, Liz Truss is, illetve Theresa May is felvetett, hogy esetleg az Európa Tanácsból távozna az Egyesült Királyság, és az Európai Bíróságot, ugye az Emberi Jogi Bíróságot is kiírná a brit jogrendszerből. És ez továbbra is napirenden van, egyébként Suella Braverman pont ezzel próbál majd kampányolni, hogy tegye be a konzervatív párt a következő választási kampányba azt, hogy elhagyja esetleg ezt az emberi jogi rendszert, ami hát felettébb furcsa lenne, ugye hiszen ők hozták ezt az 50-es években még létre, de ugye Bravermannek vannak ilyen politikai szándékai, és hát ha veszít a konzervatív párt, akkor valószínűleg ő rögtön a Rivalda fénybe fog kerülni. Ja, hogy néz neki egyébként a gyakorlatban ez a Ruandával kötött megállapodás? Egyáltalán milyen nagyságrendben érkeznek most illegálisan menekültek? Nagyon megnőtt a menekültek kérőknek a száma. Ugye itt megint szét kell választani, ugye itt sok minden szokott elhangzani. Európa felől érkeznek? Európa felől érkeznek, igen. Ugye itt pont csónakokon, hajókon érkeznek az Egyesült Királyság területére. Próbáltak egyébként a franciákkal, erről beszélgettünk többször is, megállapodásokat kötni, hogy visszafogják, de nem nagyon van látható eredménye, hiszen növekszik a számuk, és több tízezerre tehető. Ebben az évben és az előző évben különösen megnőtt a számuk. A gyakorlatban ez azt jelenteni, hogy akik menedékkérelemért folyamodnak, őket nem az Egyesült Királyság területén bírálnák el, hanem átszállítanák Ruandába, és ott folytatnák le az eljárást, aminek az eredménye lehet az. Ott épülnének a kimenekült táborok, és egy ilyen menekült ellátórendszer? Igen. Mert hogy, ha jól olvastam, akkor azért Nagy-Britannia már komoly pénzeket ígért, vagy talán utalt is át. És ugye visszatérve az előbbi bírósági ítéletre, és hogy mennyire nincs lezárva ez a kérdés, ugye a brit politika rögtön visszacsapott, ahogy megszületett ez az ítélet, és maga a miniszterelnök is azt mondta, hogy új törvényeket fognak egyrészt hozni, amik lehetővé teszik azt, hogy ez megtörténhessen mégis, illetve új megállapodást fognak aláírni, nemzetközi megállapodást Ruandával, ami már majd a bíróság által felvetett pontokat pontosan meg fogja változtatni, és így lehetővé teszi, hogy mégiscsak megtörténjen ez a típusú kezelés, menekült kezelés. Beszéltünk David Cameron politikai arcéléről, talán tegyük ezt meg Suella Braverman esetében is, mert azért a menekült kérdés kezelése mellett azért neki voltak még hullámokat verő ügyei az elmúlt időszakban. Valóban, ugye a hajléktalanokat például megint csak illetéktelen kifejezésekkel illette, de az egész politikai elitre is, és a munkáspártra is olyan szavakat használt, amiket legalábbis furcsák a brit politikai kontextusban. És hát ugye egy kifejezetten radikális, megmondó embernek bizonyult a konzervatív párton belül is. A konzervatív pártnak a radikális vagy jobb szárnyához sorolható? Egyértelműen ugye Johnson és csapata volt az, akinél ő megtalálta a politikai hazáját, és amikor Johnson távozott, akkor ő volt az, aki mégis a kormányba kerülve fenntartotta a folytonosságot egy kicsit a korábbi politika irányába. Ugye ezért ne felejtsük el, hogy amit Johnson csinált 2019-ben, az is példátlan volt, hiszen óriási választási győzelmet hozott a konzervatív pártnak. A 70-es évek óta nem látott választási győzelmet, úgyhogy nem lehet ignorálni ezt a politikai szárnyat, nem lehet ignorálni azokat az embereket, akik megválasztották, de minden esetre most eltávolodtak a hatalomból. David Cameron visszatértéről már beszélgettünk, ugye az egykori miniszterelnök most a külügyminiszteri posztot tölti be, és első látogatásként már el is utazott Ukrajnába, és a távozó belügyminiszterről is beszéltünk, Suella Bravermanről, aki egyébként ugye talán erre is utaltunk már, egy levelet, vagy úgymond egy nyílt levelet tett közzé, és ebben igen keményen bírálta a brit miniszterelnököt
azt írta, hogy egyetlen szakpolitikai célkitűzését sem teljesítette, voltak éppen eredménytelen az eddigi kormányfői tevékenysége, sőt, érdekes módon megkérdőjelezte Sunak miniszterelnöki megbizatásának érvényességét is, tehát ahogy őt megválasztották, vagy ahogy hatalomra került kormányfőként. Sokan azt írják, vagy mondják, hogy nemigen volt hasonló példa a brit politika történetben ilyen kemény bírálatba, de vajon a konzervatív párton belül mennyire fogadják el ezeket az érveket, vagy ezt a véleményt? Egyáltalán mennyire erős Rishi Sunak a konzervatív párton belül? Azt kell tudnunk, ugye, hogy megértsük, hogy mi is történik a brit belpolitikában, és Sunaknak a hatalma kerülése és a hatalmában eltöltött idejéről, hogy amikor ő tavaly októberben átvette a kormányfői pálcát Liz Truss-tól, aki ugye egy hónapig volt csak miniszterelnök, akkor egy hihetetlen sokk érte a gazdaságot. Egy olyan adócsomagnak az elfogadása volt folyamatban, amiről mindenki meg volt győződve, a statisztikai hivataltól kezdve a különböző elemző központokig, hogy keresztül vihetetlen, de ami a legnagyobb probléma volt, hogy a piacok is úgy ítélték meg, hogy nem lehet egy ilyen adócsökkentő programot egy válságnak a kellős közepén véghez vinni. Hihetetlen módon elszaladtak az árak, hihetetlen módon megbillent a gazdaság, meg kellett emelni a kamatot a központi banknak, és hát azóta is nagyon magas színvonalon van a központi kamatláb. Nagyon nagy kiadásokat jelent ez a háztartásoknak, azoknak, akik hosszú távú kölcsönöket vettek föl évekkel ezelőtt. De mintha az inflációt sikerült volna. Az infláció azóta lement 12%-ról most 6% környékére, de továbbra is nagyon magasak a kamatok, és továbbra is 100% körül van az államadósság. Továbbra is a deficit meglehetősen magas, és hát azért hozzá kell tenni, hogy a gazdaság egyáltalán nincs jó pozícióban, a gazdasági növekedés is kb. 0,2%-os, 0,1%-os, és a kilátások sem igazán jók. Ugye egy évvel ezelőtt az volt a feladata és a felhatalmazása, hogy nyugtassa meg a gazdaságot, nyugtassa meg a konzervatív pártot, és talán ezt sikerült is elérni, de ez a langyos víz ez egy kicsit megmaradt, és most ráfordulva arra az évre, amikor választások lesznek, szüksége lenne a konzervatív pártnak valamilyen markáns programra, amivel meg tudja nyerni a választókat. És Sunaknak ezt a bizonyos változást talán nem sikerült elérni a fejekben, hogy egy Johnson utáni nagyon tumultuózus, és hát ugye a Brexit után nagy kérdőjeleket hagyó politikával szemben mi lehet az a hosszú távú perspektíva vagy vízió, amivel rendelkezhet a konzervatív párt. És pontosan ezt mondja Braverman, hogy hát kudarcot vallott szinte minden területen, igazándiból a nyugalom az valóban helyreállt, de most már szükség lenne valami másra. Ugye nincs konkrét kitűzött időpontja a nagy-britanniai választásoknak, de ugye elvileg egy év múlva lenne esedékes, vagy talán 2025 elején, de elképzelhető az is, hogy talán előrehozott, vagy előbb lesznek választások pont itt a kormányzati bizonytalanság, vagy útkeresés kapcsán. Az is egyébként az elmúlt napok híre volt, aztán ezt nem erősítették meg, hogy egyes hírek szerint egy volt miniszter bizalmatlansági indítványt is beterjesztett. Ugye ezt nem tudjuk, hiszen van egy eljárás erre, amiben bizonyos számú levélnek meg kell érkezni a konzervatív párt megbízott tisztségviselőjéhez, és amikor eléri azt a számot, ami a küszöb, akkor teszi nyilvánosságra, és akkor kezdődik egy ilyen folyamat. Tehát lehet, hogy már vannak ilyen levelek, de pontosan nem tudjuk. De ez azt jelzi, hogy azért a kormányzó párton belül van némi bizonytalanság, bizalmatlanság és nyugtalanság. Hogyne, ugye ez a nyugtalanság az elsősorban annak szól, hogy valóban óriási veszteséget kellett elszenvedniük az időközi választásokon, és hogy nem csökken a különbség a munkáspárthoz képest. Márpedig valamit lépniük kell, mert ugye így nagyon nagy vereségbe tudnak belefutni. Úgyhogy elképzelhető, hogy ha mégiscsak lesz valamiféle, én legalábbis azt tudom elképzelni, valamiféle változás a következő időszakban, ugye a brit belpolitikában, vagy alkotmányos rendszerben mindig a miniszterelnök volt az, aki ki tudja írni a választásokat 2010-ig. Ott hoztak egy olyan úgynevezett
úgynevezett fix idejű parlamenti törvényt, ami 5 évben fixálta, és csak a parlament 2/3 lehetett volna feloszlatni, de ezt megváltoztatták megint, úgyhogy megint a miniszterelnök kezében van, ő kiírhat valóban hamarabb, és hogyha rákényszerítik a távozásra valamilyen módon, vagy a bizalom megbicsaklik a kormányfőben, akkor valószínűleg ehhez az eszközhöz fog nyúlni. A Munkáspárt most milyen helyzetben van azon túl, hogy hát egy 20%-os vagy 20%-ot is meghaladó fölénnyel rendelkezik a mérések és a közvéleménykutatások szerint? Azért is kérdezem ezt, mert hát éppen a héten az árnyékkormány is hát érdekes történéseket élt meg a gázai tűzszünet miatti eheti parlamenti vitában, azért ott is felszínre kerültek ellentétek. Igen, nem csak hogy ellentétek, de ugye 5 árnyékkormányminiszter távozott is az árnyékkormányból. Tehát ez már nem csak egy sajtónak vagy a közvéleménynek szóló árnyékkormány, hanem ennek jogi vetülete is van. Így van, hogy az Egyesült Királyságban az árnyékkormány az egy sokkal inkább a jogszabályok által védett intézmény, hiszen folyamatosan tájékoztatni kell a jelenleg hatalomon lévő kormánypárti pároknak a minisztereket, tudják, hogy mi történik, hogy akár egyik napról a másikra át tudják venni a hatalmat. Ugye az Egyesült Királyságban nagyon gyorsan zajlik ez le, bemegy a kormányfő, lemond a királynál, a király kinevezi a következő miniszterelnököt, és akár egy napon belül megvan a hatalomra kerülés és a váltás. Ugyanez van a minisztereknél, hogy képben vannak, és nagyon gyorsan át tudják venni alkalmatlan a hatalmat. És akkor annak ezek szerint hírértéke van, hogyha egy árnyékminiszter lemond. Hát annál is inkább, hiszen készülnek már tudatosan a kormányzati szerepvállalásra, és most valóban 5 kulcsfontosságú kollégája távozott Starmernek, aki a Munkáspártnak a vezetője. Ugye itt egyértelműen az volt az ő bűnük, hogy nem álltak be a Munkáspárt által képviselt politika mögé, ami nem akarta most megszavazni a tűzszüneti tervnek a javaslatát, és szembe mentek ezzel. A brit közvélemény egyébként hogy éli meg mindezt egyáltalán? A brit közhangulat milyen az izraeli-palesztin konfliktus, vagy hát mondhatjuk, hogy háború kapcsán? Hát finoman szólva is ugye megosztott, bár abban mindenki egyetért, ugye, hogy az Egyesült Királyságnak történelmi szerepe is van, ugye amikor az első világháború után mandátum területhez jutottak a régióban, akkor utána elég hosszan még ott volt az Egyesült Királyság ezen a területen, úgyhogy elég jól ismeri a problémákat, és ugye aktívan is szerepet vállalt nagyon sok történelmi folyamatban. Viszont hát ez egy borzasztó nehéz kérdés, ugye az Izrael melletti kiállás az egyértelműen a brit hivatalos külpolitikának a sarokköve. Emellett persze hát rengetegen élnek az Egyesült Királyságban, akik támogatják azokat a nézeteket, amik miatt most a tüntetések voltak, és hát ugye itt olyan szélesebb problémákörről van szó, ami természetes szinte, hogy a társadalom minden rétegét megmozgatja. Úgyhogy nagyon nehéz ebben elevickelni, hiszen mind a két választás az akár tudatosan történik, akár nem, választóknak a 10 000-eit mozgatja meg, és hát láttuk, hogy ebből milyen politikai problémák keletkeznek a jobb és a bal oldalon is. Itt beszéltünk arról, hogy akár előrehozott választások is jöhetnek Nagy-Britanniában, de hát ennek kapcsán azért felvetődik az is, hogy ugye 2010 óta van kormányon a konzervatív párt, de hát azért ez az elmúlt 3-4 év itt is nehéz idő volt, és nagyon gyors váltások voltak a kormányfői poszton, ami talán szokatlan a brit belpolitikában. Hát ha jól számoltam, akkor 3 év alatt 4 kormányfőváltás volt, és ez inkább hát szinte az olasz belpolitikai helyzetet idézi, vagy ehhez hasonlítható. Így van, ugye hát ez szinte precedens nélküli, hogy ilyen történt volna korábban a brit belpolitikai rendszerbe, de nem csak a kormányfői poszton, ugye most arra gondolunk, pont David Cameronnal kezdtük, ugye a külügyminiszter is 1 éve kezdte meg a munkáját, már pedig egy külügyminiszter, ugye akkor jó külügyminiszter, aki tudja építeni a személyes kapcsolatokat, tud részt venni konferenciákon, bizalom érik iránt a partnerekben, és hát ez a nagyon gyors váltás, ez szinte semmilyen szinten nem tesz jót a brit belpolitikának és külpolitikának sem. Épp a napokban volt egyébként a parlamenti ülésszak megnyitója Londonban, a II. Erzsébet által gyakorolt hagyományt folytatva, most először 3. Károly elnökölt ezen az eseményen. Valóban folytatta is a hagyományt, nagyjából
olyan módon zajlott mindez, mint második Erzsébet idején? Ugye az Egyesült Királyságnak az alkotmányos szokásai azt diktálják, hogy a kormányprogramot minden parlamenti ülésszaknak a megnyitásakor, és ez most volt, a király vagy a királynő, aki felolvassa, de ugye nem a saját programját, hanem az alsóház vezetőjének, a miniszterelnöknek gyakorlatilag a pártprogramját és a törvényeit, a tervezett törvényeit olvassa föl. Ebből a szempontból ugye most sem történt változás. Károly felolvasta, amire mindenki nagyon figyelt, hogy vajon felvonja egy kicsit a szemöldökét, vagy valamilyen jelzést ad. Emlékezzünk csak, amikor ugye a második Erzsébet a Brexit után megjelent egy Európai Unió zászlóját formáló öltözékben. Az is egy kis üzenet volt, igen, de azért felolvast. Tehát most is megtörtént ez. Azt kell tudnunk ugye, hogy ez a program, ez az elkövetkezendő időszakra, tehát valószínűleg a következő választásokig tűzte ki a főbb törvényeket. 21 törvénynek a beterjesztése történt meg, és hát Károllyal kapcsolatban azt kell talán, vagy azt kellett figyelni, hogy van köztük olyan, ami a kormányprogramban az éghajlatváltozással kicsit, és azzal a programokkal szembe menve például lehetővé tette az északi tengeri olajfúró tornyoknak az éves engedély megadását. Ugye korábban ez egy hosszabb időszakig volt, hogy nem adják meg, és akkor utána lehet, de most évente felül tudják vizsgálni, ami hát ugye Károllyt, mint ezen a területen ugye egy lelkes aktivistát, legalábbis biztos, hogy egy kicsit ugye a fogcsikorgatás irányába vihette, de nem láttuk, hogy ilyen történt volna. De nem volt akár a mimikában, akár egy szemmöldök felhúzásban semmiféle ilyen burkolt vagy rejtett finom üzenet? Na most én nem tudok róla, nem hallottam, és láttam, amit ugye a kezdetektől a végéig közvetítettek. Hivatalosan nem, ugye Károly azért tudni kell, hogy nagyon professzionális ebben a területen, ugye meg volt gyakorlata már. Igen, hát a gyakorlat is, tehát most volt először ebben a pozícióban. Igen, de hogy azért politikai, vagy hát közéleti szereplésbeli gyakorlat. Abban nagyon sokáig készült, és ugye egy gyakorlata már volt, hiszen az előző ülésszakot másfél évvel ezelőtt már ő nyitotta meg édesanyja nevében, akkor ott volt mellette a korona, tehát ebben azért ő már oda szokott, vagy beleszokott, de azért mindenképpen ugye ez egy új szituáció volt számára is. Nyilván talán azért is irányult most különös figyelem Károly szereplésére, nem csak azért, mert ez az első alkalom volt, hanem azért is, mert azért korábbról már tudható volt az, hogy ő azért aktívabb politikai szerepre készül, mint az édesanyja. Igen, ő erre készült, és rögtön az elején ugye meg is akart nyilvánulni, el akart menni egy konferenciára, egy környezetvédelmi konferenciára Egyiptomba, amikor figyelmeztették, hogy hát természetesen a kormánynak a feladata az, hogy képviselje az országot, és aktív szerepvállalást ne tegyen. Ami viszont érdekes... Illetően a kormánytól érkezik ez a fajta figyelmeztetés? Igen, egyértelműen, ugye a kormányfőnek a feladata. Őnek egyébként folyamatos audienciája van a kormányfő, ugye hetente találkoznak és egyeztetik a politikai nézeteket, egyeztetik az állásfoglalását az udvarnak ezekben a kérdésekben, de sohasem teszik ezt nyilvánosan. És hát ugye Károly is az elmúlt időszakban egy évben azért elkezdte átalakítani azt az udvartartást, aminek van ugye egy adminisztratív része, van egy szervezési feladat része, amit édesanyja évtizedekig vitt, és hát most úgy látszik, hogy ebben azért a korlátok megvannak. Mindenki arra vár inkább, hogy majd egyszer az új generáció színre lépve esetleg még nagyobb változásokat tud mondhatjuk egyébként azt, hogy azért Károly úgymond másfajta vagy más típusú monarchiában gondolkodik? Hát ugye lehet, hogy másban gondolkodik, de ugye ez egy alkotmányos monarchia. Hát nincs az azt jelenti, hogy nagy mozgásteren nincs, sőt, hát ugye az uralkodó az uralkodik, de nem kormányoz. Nem csak, hogy az Egyesült Királyságon belül, hanem nemzetközösségen belül is ugye megvannak a kötött funkciói 14 országnak, egyébként ő még az államfője az Egyesült Királyságon kívül. És hát azt lehet mondani, hogy az ő szerepe, mint ahogy édesanyjának a szerepe is az, hogy a nemzeti identitásnak egy nagyon határozott elemét képviselje, ami a biztonságot, az egységet, a szokásokat és a jövőben veli bizalmat azt közvetítse az emberek felé, és ezt a feladatot eddig nagyon jól teljesítette. Mik lehetnek egyébként mégis a hangsúlyos területek
területek a számára? Gondolom azért ugye környezetvédelmi kérdések, hát nyilván jó szolgálati humanitárius tevékenység, vagy például most ugye éppen született egy program az élelmiszerpazarlás megszüntetésére, és hát ennek kapcsán sokat mondott talán az is, hogy ezt épp a hajléktalanok megsegítésére indított Big Issue című magazinban hirdette meg és tette közé Harmadik Károly. Szóval ezek lehetnek úgy nagyjából ezen a mozgástéren belül a területek? Körülbelül ugye fel is sorolta mindegyiket. Amire egyébként érdemes figyelni az, hogy Vilmos, a fia, aki majd a jövőbeli király lesz valamikor, ő mit tesz, hiszen gyakorlatilag átvette édesapjától azokat a tevékenységeket, amit korábban ő vitt, és ott hogy fog változni ez, de egyelőre úgy néz ki, hogy nagyon hasonlóan mozognak, és hasonlóak a célok. Ha már a királyi családon belüli viszonyoknál tartunk, Károly épp a napokban ünnepelte a héten a 75. születésnapját. Egyébként tegyük hozzá, hogy minden különösebb ünneplés vagy ceremónia nélkül. Azt olvastam, hogy egy nyugat-angliai családi rezidencián Highgrove-ban ünnepeltek, ahol esti teára hívta azokat a helybeli lakosokat, akik egyébként vele egy napon születtek, tehát így volt egy ilyen közös teázás, ez viszonylag szűk körben lehetett, mert gondolom, ez nem sok helybeli van, aki pont azon a napon ünnepli a születésnapját, viszont a lapok, és hát úgymond udvari benfentes források arról írtak, hogy Károly szomorúan vette tudomásul, hogy nem csatlakozott a születésnapi jókívánságokat személyesen kifelező családtagokhoz másodszülött fia, Harry herceg. Kettőjük viszonya továbbra is feszültnek mondható? Igen, hogy ez egyrészt van ennek egy bulvár jellegű része, hiszen a királyi család az mindig a középpontjában volt a bulvár sajtónak. Halljuk folyamatosan egyébként ezeket a feszültségeket, ugye Henry hercegnek is, és a sajtónak a különböző pereiről, az amerikai életvitelről, és hát arról, hogy nincs továbbra sem jó viszonya édesapjával. De hát azért ugye a királyon túl ez az egész dolog, ez egy udvartartás. Ugye nem csak a királyról szól, hanem arról, hogy hogyan képviseli a monarchia az embereket, hogyan képviseli az államot, és hát ebben a tekintetben azért itt el kell kerülnie Károlynak is a botrányokat, tehát hosszú távon ez a nagy feszültség, ez nem tenne jót a monarchiának, és ezt ő is pontosan tudja. Vilmos herceget említette, hogy azért hát úgymond ő az örökös, vagy ő az örökség folytatója. E tekintetben is azért talán erre is utalt már az imént, hogy érdemes már most figyelni az ő stílusát, magatartását, megnyilatkozásait? Hogyne, ugye ő is tudatosan készül erre a szerepvállalásra, és ahogy mondtam, itt átvette édesapjának az örökét, azokon a területeken nagyon aktív, és ugye láthatóvá akarja tenni a monarchiát. Egyébként az nagyon jó megfigyelés, ugye, hogy Károly édesanyjához képest egy picit visszalépett talán a külsőségekben, a szimbólumoknak a használatában, bár azért ott vannak, hogy a koronázásra is gondoljunk, nagyon szépen koreografált dolog volt, de azért bizonyos tekintetben jóval kisebb volt, picit máshogy használta a szimbólumokat. Azért megvannak azok a protokolláris előírások, vagy ceremoniális előírások, amiket egyébként is nem lehet kikerülni. Igen, és nem is kell kikerülni, hiszen ezek jelentik a hagyományt, és gyönyörű szépek voltak, és nem kellett akkora közönséget hívni, nem volt akkora a költségvetés, és ezeken a területeken is ugye megpróbálják közelebb vinni az emberekhez a monarchiának az intézményet, és pont ezt próbálja Vilmos is megvalósítani. Szóba került már érintőlegesen, de hát azért nyilván fontos feladat Károly számára a királyi családon belüli egység fenntartása, ugye erre utalt is, és ennek hát úgymond megmutatása, felmutatása mind a britek, mind a szélesebb külvilág számára. Nyilván ez fontos feladat, de hát egyúttal nehéz feladat is, hát látva az elmúlt évek történéseit. Hát különösen ugye akkor, amikor a politika ilyen és a gazdaság ilyen problémákat produkál. Úgyhogy megint visszatérve arra, hogy neki kell szimbolizálni a biztos pontot. Ez különösen az elmúlt időszakban, hogy amikor 4 miniszterelnök váltotta egymást, és a gazdaság tényleg a tönk szélére került, vagy kerülhetett volna, nagyon pici választotta el. Ebben az időszakban nagyon fontos volt, és hát pont akkor voltak a sajnálatos események édesanyjával is, ugye egy átmeneti időszak kell, úgyhogy talán pont rosszkor történtek azok a dolgok, gazdasági, politikai események, amikor még ő nem tudta átvenni ezt, de talán az elkövetkezendő időszakban, ha megnyugszanak, akkor egy picit jobban láthatóvá válik. A királyi családon belüli egység szimbolizálja egyúttal
az Egyesült Királyság egységét is? Egészen biztosan, hogyne, hiszen ugye nem csak az Egyesült Királyságban, hanem Skóciában, Walesben is ő, ugye, aki az uralkodó és aki a legfőbb államhatalmat képviseli, még akkor is, hogyha a miniszterek gyakorolják ezt az államhatalmat, és nagyon sokakban egyébként itt ugye a skót függetlenséggel kapcsolatban fölmerül, vagy éppen Walesben a nacionalista mozgalmakkal kapcsolatban, hogyha megnézik a nemzeti identitásnak az összetevőit, akkor a monarchia az még mindig egy nagyon fontos szerepet tölt be a britségen keresztül, ami évszázadokig meghatározta a nemzeti identitást az Egyesült Királyságban. A brit polgárok számára is fontos és hangsúlyos, mindez fontos számukra a monarchia, és egyáltalán a monarchia egész intézményrendszere? Minden, ami ehhez kapcsolódik? Ez egy nagyon csodálatos intézmény a világban, hiszen ugye nem csak egy országon belül, és egy olyan országon belül, ami valóban leszámolt a gyarmati múlttal, és azt nem is mondtuk, ugye ott is az üzenetek mennek a királytól a volt gyarmati területek felé, amiben gyakorlatilag a múltnak a hibáit elismeri és közvetíti a volt gyarmati területek felé. Ebben is nagyon jelentős szerepet játszott az elmúlt évben, de valóban az összetartása ennek a közösségnek ez egy nagyon fontos. Vannak ennek természetesen kulturális vonatkozásai, vannak gazdasági vonatkozásai, hiszen az Egyesült Királyság kötögeti az új szabadkereskedelmi megállapodásokat, de hát abban a szempontból is ugye nagyon sokan azt mondták, hogy esetleg elindulnak a köztársasággá válás irányába, lásd Ausztrália, vagy éppen Kanada, bár azért ugye elég messze van még mind a két ország ettől, de mindenképpen ezen a területen is az összetartozás. Vannak és voltak erre vonatkozóan mérések, hogy a britek számára mennyire fontos a monarchia és a monarchia fenntartása, fennmaradása? Hát szinte folyamatosan vannak természetesen, úgyhogy Károlynak a népszerűségét is pontokban meg lehet nézni, hogy édesanyja 89%-on volt az elismertségben, vagy a kedveltségben, Károly 50-ről indul, de most már föltornázta magát 70% környékére. Hát aki szereti az ilyen számokat, az megnézheti. De ugyanígy a monarchiának az elfogadottsága is viszonylag magas még. A köztársaságpártiaknak az aránya az utóbbi évben nem volt túl magas, tehát 10-20% között volt. Viszont hát ahogy jönnek az új generációk, jönnek az új politikai problémák, gazdasági problémák, nagyon kell figyelni a monarchiának is, hogy a modernitást azért az egyik elemként tükrözze az identitásban. És véletlenül Károly is figyel most erre? Vagy figyel egész biztos majd Károly is, illetve az udvartartás is, hogy nem. Köszönöm szépen a beszélgetést. Az elmúlt órában Gálik Zoltán, a Budapesti Corvinus Egyetem docense volt a vendégünk itt az arénában. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. Én Kocsonya Zoltán voltam. Köszönöm, hogy velünk tartottak.